ismét, akiben elzárkózott a tünde lágy kedvesség, aki a mezők mellett, ha sétálgattunk hárman, vidáman és komolyan lépett a könnyű sárban, aki ha rám tekintett, nem tudtam nem remegni, azt a szép régi asszonyt szeretném nem szeretni. Csak látni szeretném őt, nincs vele semmi tervem. Napozva, álmodozva, mint ott ül a kertben, és mint ő maga, becsukva egy könyv van a kezében, és körül nagy tömött lombok zúgnak az őszi szélben. Elnézném, amint egyszer csak tétovázva lassan, mint aki gondol egyet a susogó lugasban, föláll, és szerte pillant, és hirtelen megindul, és nekivág az útnak, mely a kert bokrain túl ott lappang, elvezetni a távolokon által, két oldalán a búcsút integető fákkal. Csak úgy szeretném látni, mint holt anyját a gyermek, azt a szép régi asszonyt, amint a fényben elmegy. Ezt a verset József Attila az édesanyja emlékére írta az analízisi közben, amint ezt a kutatásuk kiderítették. És úgy gondoltam, hogy mindentől függetlenül szeretném ezt a minden politikától mentes verset mondani először. De aztán szeretnék valami olyasmit is mondani, amit talán sokan nem várnak József Attilától. És gyönyörű. Isten! Mikor a villamos csilingel, vagy ha a kedves kenyeret szel, s elvál a kenyér a karajtól, az Isten megjelenik akkor. Őt én már igen sokszor láttam, fáradtan feküdtem az ágyban, ő jött, s megláttam szemlehuntan, épp amikor elaludtam. Egyszer borotvált vizsgálgatva ujjamat végighúztam rajta, nagy hideg támadt, nehéz folytott, még a csontom is megborzongott. Gondolatban tán nem is hittem, de amikor egy nagy zsákot vittem, s ledobva ráültem a zsákra, a testem akkor is őt látta. Most már tudom őt mindenképpen, minden dolgában tetten értem, és tudom is, miért szeret engem. Tetten értem az én szívemben. Hogyha golyóznak a gyerekek, az Isten köztük ott témfereg, s ha egy a szemét nagyra nyitja, golyóját ő lyukba gurítja. Ha hideg a föld leheverni, a napot nagy felhőkbe rejti, és megráncigálja fürtünk, úgy mondja meg, hogy le ne üljünk. Ő soha se gondol magára, de nagyon ügyel a világra. A lányokat ő csinosítja, friss széllel arcuk pirosítja, ő vigyáz a tiszta cipőre, az utcán is kitér előre, nem tolakszik és nem verekszik, ha alszunk, csöndesen lefekszik. Hogyha a jóság csak bút hozhat, akkor megenged minden rosszat. És ha velünk mégis találkozik, Isten sohasem csodálkozik. Istenem, én nagyon szeretlek, én szíve lennék a szívednek, ha rikkancs volna mesterséged, segítenék kiabálni néked, hogyha meg szántóvető lennél, segítenék akkor is mindennél, a lovaidat is szeretném, szépen, okosan vezetném, vagy inkább ekeszarvat fogva szántanék én is a nyomodba, a szikre figyelnék, hogy ottan a vasat még mélyebbre nyomjam. Ha tanár lennél, én ügyelnék, hogy megtanulják jól a leckét, s odahaza sok tanítvány dolgozatát kijavítnám. Nem zavarnálak ennél, annál, tudnám én jól, mire mit adnál, és bármi eféle volna munkád, velem azt soha meg nem unnád. Ha nevetnél, én is örülnék, vacsora után melléd ülnék. Te az én szívemet elkérnéd, és én hosszan sok szépet mesélnék. Íme hát megleltem hazámot.
Íme hát megleltem hazámat, a földet, ahol nevemet hibátlanul írják fölében, ha eltemet, ki eltemet. E föld befogad akár a perssel, mert nem kell, mi sajnálatos, a háborúból visszamaradt 20